Remek kezdés után taktikus játék és megérdemelt győzelem. Három gólos sikert aratott a Dunaveres FC labdarúgó csapata Monor ellen a szezon utolsó bajnokiján. A Dunaveresi stadionban megrendezett találkozót kiválóan kezdte Dobos Barna alakulata, ugyanis gyors egymás utánban értékesítettek a játékosok egy büntetőt és egy szabadrugást is, amely jó alapot adott a folytatáshoz. A harmadik találatra sem kellett sokat várni, a félidőhöz közeledve egy labdaszerzés után mattolta ellenfelét a Dunaveresi csapat, így a szünetig szerzett 3-0-es előnyt sikerült megőrizni a mérkőzés végéig. A párharcot követően dr. Dobos Barna vezetőedző értékelt, kiemelve a csapat teljesítményének javulását, mind a kollektívát, mind pedig az egyéni teljesítményeket nézve. Örülök neki, hogy amiről beszéltünk, hogy folyamatosan azért javul a játékunk, a teljesítményünk. A mai napon egyrészt taktikailag is, másrészt pedig az egyéni teljesítményekben is sikerült jót nyújtanunk, és ennek köszönhető a győzelem. Együttesünk hullámzó szezonon van túl, ám az elért eredményeket a nehézségek tükrében kell értékelni. A győzelemmel biztossá vált, hogy a Dunaveres FC labdarúgó csapata a 8. helyen fejezte be az MB3 középcsoportjának küzdelmeit, s hogy ezzel az eredménnyel elégedettek-e a klubnál. Erre a kérdésre dr. Dobos Barna következőt felelte. A versenyben mindenki nyerni szeretne, én is nagyon szeretem a győzelmet, úgyhogy elégedettek nem lehetünk, de ugyanakkor reálisan nézve azért ahonnan indultunk, eljutottunk oda, hogy egyre egységesebb vagyunk, egyre eredményesebbek vagyunk, úgyhogy azért, amit általánosságban vártak tőlünk, ahhoz képest azért fölül teljesítettünk. Véget ért a szezon, 34 mérkőzésen szerzett 51 ponttal, 67 rúgott és 49 kapott találattal. A 8. helyen zárta tehát az MB3 középcsoportjának bajnoki tabelláját a Dunaveres FC labdarúgó csapata.